Szép jó estét kívánok, köszöntöm ünnepi beszélgetéseink nézőit. Mai vendégem a 11-es Székesfehérvári választókerület képviselője, Deák Lajosné. Csókolom a kezét. Én azt gondolom, hogy egy csodapillanatnak lehetett tanulni, aki itt él a Székesfehérvár zöld szívében, hiszen folyamatosan épül-szépül fejlődik a körzet. Ennek egyik jele, hogy itt van a kezemben a 11-es körzet újsága. Kérem szépen, ez egy új lap, első évfolyam, első szám, nagyszerűen sikerült. Én azt hiszem, hogy kellemes, jó olvasnivaló, és ráadásul minden benne van, amit a lakókörzetben élőket érinti. Honnét jött a gondolat még így előjáróban, hogy kiadjon egy ilyet, Zsuzsa? Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Annyi minden történt a városrészünkben, hogy szerettük volna megmutatni egy kicsit jobban az embereknek. Közelről lássák ezeket a dolgokat, hiszen tényleg nagyon sok minden történt. És úgy érzem, hogy nagyon kellett már ez az újság, nagyon szerették volna a lakosok, hogy legyen nekünk is, mégis nem sok mindenki él fent az internet világába, és talán így jobban be tudunk vonni őket a munkánkba. Hát igen, a 2018-as év, én úgy gondolom, hogy a városunknak egy stabil költségvetést tudott alakítani, egy jó kis gazdasági politika által történtek ezek a rengeteg beruházások, amik a mi városrészünket is dinamikusan érinti, hiszen fejlődünk folyamatosan. Igaz, ezek a beruházások inkább a városrészi lakosok által összegyűjtött különböző igényeket, munkák, problémákat oldottunk meg, de azon kívül sok olyan közintézményünk is tudott megújulni, ami nagyon-nagyon fontos volt. Ugye azt tudjuk, hogy ez egy nagy kiterjedésű körzet, a 11-es családi házas övezet, sok zöld felülettel, nagyon sok intézmény, illetve lakótelepi rész is található benne. Tehát igazi központja bizonyos értelemben Székesfehérvárnak, illetve egy olyan városnak, amely szeretne fejlődni, és ez bizony különleges feladatokat ró a képviselőre is. Emlékszem, amikor időközi választásokon nagy fölénnyel nyert, és ugye három esztendő volt akkor még csak hátra az igazi, a négy esztendős periódusból. Már akkor látszott, hogy nagy munkabírással bír, ráadásul bírja a választókerület és a választókörzet lakóinak bizalmát is, úgyhogy belefogott. Én azt mondom, hogy az egyik legjobban fejlődő városrész mindenképpen a 11-es. Hát igen, ez nagyon fontos, hogy az emberekkel a folyamatos kapcsolatot tartsuk, és a személyes kapcsolatot. Ha bármi probléma van, szerintem annak van ereje, hogyha az ember kimegy személyesen, és megnézi, és megbeszél a lakossal, hogy mit is lehetne tenni ennek a problémának a megoldásával. Ezek a problémák, akik ott élnek, nekik nagyon fontos, hisz minden nap találkoznak velük, minden nap problémát okoz nekik, épp a járdának a kijavítása, vagy a közvilágítás. Egy kicsit beletekintünk, ahogy említette, hogy eléggé egy kicsit színes, nagy kitérdelmű ez a körzet. Mindenből egy picit. Picit a belváros, picit a felsőváros, kicsit az Öreghegy, kicsit maga a víziváros, és hát tényleg számtalan lakóházakkal. És ugye több út és több járda is tartozik ezekhez a részekre, ami nagyon nagy problémák. Nem olyan látványosak, mint egy nagyobb csarnok, mint a Szénaténi csarnok. Ugye ez a probléma is... 650 gyerek jár az intézménybe, a Szénatéri általános iskolába. Szinte az egész teret berakták az iskola gyerekei, és tornaórát tartottak. Most kaptunk egy új csarnokot. Igaz, ez Európa Uniós pályázatnak a része. Bocsánat, TAO-s pénzből épült maga, igen, TAO-s pénzből épült meg maga a csarnok, de önkormányzati tőke is járult hozzá. Ez a csarnok azt jelenti, hogy iskola időtartalma alatt használják az iskolások tanórára magát a csarnokot, 8-tól 4-ig, illetve délután meg a kézilabda utánpótlás tartatja ott meg az edzéseit. Vagy az Európa Uniós pályázatból épült meg az Aszalvölgyi Sport Szabadidős Központ, ami egy óriási nagy beruházás és egy óriási nagy öröm a lakosok számára, hiszen az Öreghegyről, a környező településekről mindenki oda jár sporton, egy akkora nyitott egy terület, és rendezett lett ezáltal. Ha sorba vesszük, akkor a legfontosabb, ami a lakókat érinti, természetesen minden fontos, ebben megegyezhetünk, az új út burkolatok. Én azt gondolom, hogy ebben nagyon jó úton jártak. Ugye a Pozsonyi út új szakasza épül-szépül. Kezdjük talán azzal, hiszen az, ami a befogadó útvonal, tehát egy központi útvonal mindenképpen.
Igen, nagyon fontos volt már a Pozsony úton, hogy valami történjen. Ugye ezek több éven átívelő beruházások voltak. Előző évben sikerült kicserélni a Pozsony út alsó szakaszán a csapadékvizet, illetve a gázvezeték cseréjét. Ez egy nagyon fontos volt, hiszen 40-50 éves vezetékek voltak letelve a föld alá. Ezek nem olyan látványos beruházások, de ahhoz, hogy egy jó beruházás, egy jó átgondolt beruházás megtörténjen, ahhoz kellenek ezek a föld alatti munkák is. És utána lett kialakítva maga a Pozsony útnak a közlekedési rendje. Járdákat építettünk arra a szakaszra, ahol abszolút nem volt, de viszont a lakosok kérték, mert arra közlekednek a közeli ABC-be. És én úgy gondolom, hogy nagyon jól sikerült az az utca, mert iszonyú nagy forgalmat vezet le. Átkötő út a város és az Öreghegy között. Rengeteg autó jár nap, mint be és ki a városból, és próbáltuk egy kicsit a magát lassítani a forgalmat is, hiszen ott két közintézményünk van, egy középiskolánk és egy óvodánk, hogy gyalog átkelő helyjel próbáltuk csökkenteni a sebességet. Nagyon fontosak a kis utcák is, hiszen az Előd utca, a Móricz Zsigmond utca bármennyire is kisebb a forgalom, de az ott élők számára, illetve azoknak, akik arra felé járnak, ez azt hiszem, hogy kiemelt jelentőségű. Általában a hét vezér utcák, azért ebben megegyezhetünk, mert keveset beszélünk róla, hiszen nagy események nincsenek, ugyanakkor azért ott vannak iskolák, közintézmények, amelyek könnyebben elérhetőek így. Igen, hát nagyon fontosak ugye a Móricz Zsigmond utcára. Azt tényleg sikerült az egész utcát felújítani a koporréteg cserélések megtörténésével, illetve a csatornáknak a kicserélésével. Ahogy említettük, egy elidősödött választókerület volt ez. Most hála Istennek nagyon sokan költöznek be, nagyon sok fiatal dönt úgy, hogy itt marad Fehérváron, felújítja a régi szülői házat, vagy illetve új társasházba költözik be. Ez azért is fontos ezeknek az utaknak a felújítása, mert ezáltal ugye megnövekszik a forgalom azokon az utakon, és most már egyre többen laknak a Móricz Zsigmond utcába is, hiszen számos társasház épült. És nem mindegy, hogy milyen gyorsan tud eljutni éppen reggel az iskolába, vagy az óvodába, vagy mennyire tud közlekedni a saját utcájába. A Hétvezér általános iskola környékén igaz, nincs nagyon nagy átmenő forgalom, de az iskolának az életében vannak olyan dolgok. Ugye a mindennapos iskolába járás, különböző rendezvények, ünnepségek az iskolába, hirtelen megnől a forgalom az utcákba, és az Erőd utca is egy olyan utca volt, ami elég el volt hanyagolva, ott a csapadékvíz ároknak a kiépítése is, a megújítása is megtörtént, illetve parkolókat tudtunk kialakítani. A Hétvezér általános iskolában közösen sok mindent tudunk a szülőkkel együtt dolgozni, egy közösségért, hiszen az iskola elé 35. évfordulója volt az intézménynek, közösen készítettünk egy óvókész szobrot, ami szerintem olyan méltó volt. Szinte az iskolának egy ilyen kis koronája, hogyha valaki megnézi, ez a szobor. Ez úgy befejeződött, mondhatjuk, az intézménynek a megújulása. Igen, és kerek a történet, hiszen én tanúja vagyok, jó néhányszor látom, amikor még késő este is ott van a fogadó óráján, a Királykút emlékházban, és biztos, hogy nagy a forgalom, hiszen azért látjuk, hogy hogyan szépül a városrész. Akár a királysoron megnézzük például az emlékművet. Ez is egy fontos adalék ahhoz, hogy majd később a határon túli magyarokkal kapcsolatos feladatairól beszélünk, de azt gondolom, hogy az a tér az úgy szép, ahogy van, és ráadásul mondom, a zöld felületek növelése az mindenképpen egy kiemelt feladat. Igen, nagyon fontos ezeket a kis ékszerdobozni, kis területeket, amit meg lehet tartani a zöld felületnek, vagy kialakítani, vagy éppen egy jelentős esemény kapcsán itt Fehérváron, ugye a Honvédség által innen indultak ezek a kadétok, akik mentek Gyergyó Szent Miklósra. Fehérvár szülöttjei voltak, és tényleg ezeknek a fiataloknak nem adott meg azt, hogy édesapák legyenek, vagy visszatérjenek a szülővárosukba. Azért is gondoltam, hogy ezt a kis emlékművet alakítjuk ki, mert méltó megemlékezést talán így rájuk, és a lakosok is szerették volna. Azt kérték, hogy ne parkoló legyen, ne egy játszótér, ahol
forgalmas utak vannak, hanem egy olyan kis pihenő park, ahol le tudnak ülni. De ez nagyon fontos számomra, a Leeróti keresztet is nézzük. Azt is ugye, hogy egy olyan zöld övezetbe építettük, vagy alakítottuk ki, ami úgy méltó környezetben mutatja meg magát a feszületet. A Halászpark hála Istennek beváltotta a reményeket, ugye? Hát ott nem lehet, legyen bármilyen évszak, bármilyen időszak, ott mindig ott vannak a családok, fiatalok egyaránt. Igen, az egy, szerintem, bocsánat, azért szerintem egy nagyon jól területen található egy park, és nagyon jó átgondolt tan lett kialakítva, hiszen tényleg a kiskorú gyerektől az időskorig is mindenki megtalálja ott a sportolási lehetőséget, vagy hát a napközben bármikor megyünk, ott mindig sportolni való embereket látunk, futnak, vagy éppen ez a közlekedési kis pálya a gyerekeknek. Nagyon szeretik az intézmény meg kimenni a gyerekek, hiszen a közlekedés magát tanulják meg ott kis motorral, vagy kis biciklivel. Szerintem egy nagyon jó, és nagyon fontos az, hogy a fiatalságot rászoktatni arra, hogy sportoljanak. Ugye egy egészséges, sportos élet, egy egészséges testben az elme is jobban tud gondolkodni. És hát hiába én is tudom, nekem is mindig azt mondta a nagymamám, hogy sportoljak, egészségesen táplálkozzak. Mindig mondta, hogy jó van, de tényleg az embernek az egészsége a legfontosabb. Nem mindegy, hogy megadatik neki az, hogy sportoljon szabad levegőn, egy jó környezetbe, vagy ugye be kell menni egy tornaterembe, hogy valahol másképpen sportoljon. Nagyon fontos a szénatér. Ugye arról nem beszéltünk, hogy az idén volt 80 esztendős, hiszen 1938-ban a Szent István emlékévben adták át, vagyis hivatalosan, ugye Hóman Bálint kultuszminisztersége idején. De mi történik a parkkal, a külső parkkal, hiszen az épület az most már rendben van, illetve mögötte a tornacsarnok nem különben. Igen, ott további beruházások fognak történni magán a téren. Ott a közlekedés szempontjából is fogunk egy kicsit segíteni azoknak a szülőknek, akik a gyermeküket oda viszik az iskolába, illetve további célok vannak még magát a területen, a közvetlen előtt, az zöld felületnek a megtartásával, de itt egy új kosárlabda pályával, vagy egy olyan eokomfortos pályával, amit mindenki tudja használni, megvilágítással, bekerítve, szerintem, és bárki lejött a lakótelepről. Rákóczi utca, Gáz utca, Szénatér, kereszteződések, ott az mindig volt probléma. Most úgy tűnik, hogy ezek is megoldottak. Hát a körforgalommal, hál' Istennek, hogy ha megtanuljuk ugye ezeket használni is, a körforgalmak nagyon sok terhet vettek le a közlekedésről. Mind a két részben lesz, a Berényi útnál is, meg itt a Királysornál is. Szerintem érhetőek lesznek, talán gyorsabban mennek át a haladás a forgalomba. Fontos, mert gyerekek vannak, és park van közvetlen mellette. Nem mindegy, hogy milyen levegőt szívnak be az emberek. Ugye az utak állapotáról, a parkok állapotáról beszéltünk szépül. Parkolóhelyek. A parkolóhelyek kiemelten fontosak. Tudjuk, hogy Székesfehérváron ez egy alapvető gond. Általában. Ebben a lakókörzetben hogy állnak parkolóhely szempontjából? Hát talán, amit említettem, hogy az intézményeink közelsége vannak a parkolási problémák, úgy azért nagyjából családi házas ingatlan beáll a saját tulajdonába, nem kint parkol a ház előtt. Ezeket az intézmények előtt folyamatosan keressük azt a közös megoldást, hogy hogyan tudunk még parkolókat kialakítani, igaz, nem a zöld területnek a rovására. Általában ezek délbe, és amikor jönnek a gyerekekért, akkor van gond a hirtelen sok mennyiségű autónak a parkolásával. Hát folyamatosan próbáljuk megoldani. Lakótelepek, Almási, Fái. Én azt mondom, hogy jó példák a fejlődésre. Igen, hát kis lakótelepek, de minden kis lakótelepen élő személynek nagyon fontos a jelenléte, mint ahogy nekem is, és tényleg mind a két lakótelepet a szívem viselem, hiszen különböző kis parkokat alakítottunk, és további parkolókat is fogunk ott kialakítani, és nagyon fontos, hogy mindenki jól érezze magát. Csendes lakótelepek, nagyon kis nyugodtak, de szerintem nagyon élhetőek is ezáltal. No, tehát jószerivel mindenről beszéltünk, még visszatérünk a terveire, viszont nagyon érdekel, hogy miként élte meg határon túli magyarokért kapcsolatos feladatok ellátását. Én tudom, hogy elkötelezett, számtalanszor találkoztunk Erdélyben, jószerivel egész Erdélyt és Székelyföldet bejárta, és nagyon fontos az a munka, az a misszió, azt mondhatom, amit végez.
Hogyan sikerült úgy beleásnia magát, hiszen tudom, hogy most már megbecsülik, tisztelik, és ezt jogosan teszik, hiszen lehet számítani Deák Lajosnéra. Igen, ez egy hát nagyon egy hálás egy feladat, és ez a témához, ezekhez az emberekkel nagyon nagy alázattal és tisztelettel kell hozzájuk fordulni, vagy hozzájuk állni a munkához, és szolgálat. Ez egy szolgálat. Nagyon fontos a jelenlétünk, nagyon fontos az anyaország jelenléte, kiemelten Székesfehérvár jelenléte. Nagyon számon tartanak bennünket, számítanak ránk, számítanak a segítségünkre. Szerintem nagyon fontos, hogy a fiatalsághoz egy hidat építsünk. Nagyon fontos, hogy a fiatalok, a Székesfehérvár fiatalokkal közös kapcsolatokat építsenek ki, hiszen számos olyan lehetőségek vannak, mint a Határtolén program, ahol egymás nyomvonán, egymás hagyományait, vagy a verstábor, ugye egymás tiszteletét megadva, megőrizve. Én úgy gondolom, hogy ez a híd eredményes és gazdagon megépül, nagyon fontos a magyarságnak a megmaradása érdekében. Igen, hát a hidegségtől kezdve a csángó, moldvai csángókon át, Gyergyó Szent Miklóson át, Csíkszeredáig, azt hiszem Csíkcsomortánig, Csíkpálfalváig fontos és számítanak önre. Vannak-e olyan különleges események, tervek, amelyek 2019-re vonatkoznak ebben a kontextusban? Hát a legerősebb a kapcsolatoknak a megerősítése. Azok a kapcsolatok, az értékes kapcsolatok, akik ma vannak, és hogy említettem, a fiatalságok között kiépíteni egy értékes, erős kapcsolatokat, az nagyon fontos. Nagyon sokan laknak határon túl, magyarok, akik ide telepedtek le Fehérvárra. Szinte nem is hiszik el az emberek, hogy milyen sokan élnek itt Fehérváron, és mekkora egységet alkotnak. És mi hálások vagyunk nekik, hogy a kultúrájukat, a maga értékeiket megmutatják és megtartják nekünk. Nagyon fontos nekik, hogy ott magyarként megmaradni, és azt a szeretetet, amit mi tudunk adni neki, magyarként megtartsák. Ugye 2013-ban úgy fogalmazott, hogy a 13-as év, tehát a Szent István emlékéből a 13-as, az szerencsét hoz Székesfehérvár és a választókörzetében élőknek is. Így is történt. Most készülünk 2022-re, előbb azonban 2019-ben egy komoly megmérettetés vár önökre, megmérettetés vár mindenkire. Ennek tükrében mivel biztatna bennünket? Milyen tervei vannak 2019-re? Hát ugye a legfontosabb az, hogy az embereket szolgálni, az embereknek az érdekeit képviselni, és én úgy érzem, hogy 7 éve vagyok önkormányzati képviselő, mindent megpróbáltam annak érdekében, hogy a különböző problémákat, gondokat meg tudjuk oldani. Én úgy gondolom, hogy ha meg vannak velem elégedve, akkor 19-ben se lesz csalódás az, hogy én leszek a képviselő, vagy maradok képviselő, de további tervek vannak, és a legfontosabb, hogy élhetőbbé tenni a körzetünket, a választó kerületünket. Lesz olyan kiemelt fontos beruházás, amelyre felhívna a figyelmet? Kiemelten erős beruházások, vagy nagyobb beruházások, ugye hát nagyon fontos az utaknak a rendbetétele. Azért ott a Kistereki utca, a Berényi út, ugye folyamatosan zajlanak a felújítások. Ezek nagyon-nagyon fontosak, mert ez a mindennapi problémánkat oldják meg, mindennapi gondokat oldják meg. Nagyobb beruházások, hát ezen kívül ugye hát a közintézmények, amik nagyon fontosak, hogy minél rendben levők legyenek. Nos, ehhez kívánok erőt, egészséget önnek, a családjának, mindenkinek, és hát a lakókörzet bizalmát elnyerve én azt gondolom, hogy további jó munkát 2019-re is. Nagyon szépen köszönöm, és mindenkinek áldott békés új évet kívánok. Köszönöm szépen. Köszönöm. Kedves nézőink, Deák Lajosnéval, a Székesfehérvári 11-es választókerület képviselőjével beszélgettünk múltról, jelenről és jövőről. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra!